Sziasztok srácok, itt van, bocsánat, hogy így csináltam, de véletlenül így jött ki, hogy nem néztem, hogy van valami, van-e meccsen pont, de nem baj, hát úgyis most kezdődött, úgy láttam, Sunny lőtt nekünk egy gólt, ez már ugye régebben elkezdtem játszani, aztán dolgom volt, és mentem valahova, most ez mindegy. Tehát Der Rossi, Kennedy, és majd amúgy kell Hugi helyette egy csatár, mert ugye rengeteg, ugye az a kettő csatár már nagyon jó ott, Lukaku és Sané, és ugye mindig az a baj, hogy mindig azt kell nézni, hogy melyik oldalra passzolsz, és akkor mondjuk lenne egy valami ilyen jobb játékosunk, és akkor már nem azt kell nézni, hogy úristen, nem Sanénak passzoltam, hanem egy, nem tudom, mit tudom én, egy ilyen Hugilnak, ugye, és akkor ezzel nem baj. De amúgy Hugil se egy olyan rossz kártya, tehát nem baj. Na, mindegy, térjünk el ettől. És Busin. Oké, Fokefe, akit én így hívok. Fokefe. Lukaku lő! Nem találtam bele ebbe a labdába. Na mindegy amúgy, de nézzük. Kirúgja a kapus. Lukaku indul. 16-oson kívül. Nem volt rossz. Lukakuval lehet már lövöldözni azért 16-oson kívül, de azért nem is olyan jól vele lövöldözni. Fejelni nagyon jól tud. Mondjuk most nem. Ő fejelt, Horta! Gól! Horta belövi. Jó, persze, azért gondoltam, hogy Horta nem fogja kihagyni onnan. De most ez mindegy, szép gól volt. Lukaku kimegy szélre, segít Hugilnak, magának akarná bepasszolni, ugye így lenne. Busin visszapróbálja szerezni, ami végül sikerül. Lukaku lő. Óriási gól! Romelu Lukaku! Ezt vissza kell nézni. Tudom, ezzel is csak megy a videó ideje. Mondjuk belassítjuk a lövésnél. Hát óriási. Innen rámeri lőni. Hát nézzék meg. Óriási gólt lőtt szerintem. 20 méterről a pipát kifarta. Ezért jó Lukaku, én ajánlom. Nem ugye FIFA 17-ben is biztos jó, de én nem FIFA 17-tel játszok, nekem nincs meg. Meg ugye tudok jókat cselezni Lukakuval, de hát most kár volt egy cselt is nyomni. És halftime. Hát jó. Hát a következő meccs. Jó. Lukaku! Óriási, mekkora labdát ad Sanénak! Óriási gól Sané! Lukaku és Sané. Ezt nézzük. Itt van Lukaku. Szép észrevétel. Sané pedig gyönyörű gól. Bal külső. És jönnek le a játékosok. Persze, hogy kell nekik a frissítés. Hát nekünk nem, az most nem kell. Csak most. Jó, ott van Lukaku. Van területe, szóval lehet, hogy jól lőni. Majdnem. Volt egy kicsi területe. Mondjuk a beadásom se olyan rossz, a fejes még nem. Majdnem. Közben itt kavarodok. Hendrie. Talán Hendrie eléri azt az embert, el is éri. És egy hosszú adás. És Lukakuhoz próbálták eljutatni, de lehet, hogy les is lett volna. Ki tudja, én nem hinném, hogy nem lett volna lesz, szerintem pont lesz. És ez egy kicsi szabálytalanság volt, igen, mondjuk egy kicsit odaléptünk. Lukaku. Oj, lesérült! Ne! Lesérült Lukaku. Ojjaj.
Ez nem jó, hogy így eltalálták Lukakut. Ezt még akkor is lelövi Lukaku. Nem érdekel, hogy sérült. Ezt akkor is lelövi nekünk. Még lő egy búcsú volt, tehát nem. Igen. És igenis itt az idő, sajnos le kell cserélni a Lukakut. A Beast helyett fog jönni Gallagher, meg kell gyógyulnia. És így van, Romelu Lukaku fájdalta magát, szóval le kell jönnie, hát sajnálom. Lukaku is bemutatkozott, szerencsés nagy orbitális gólt lőtt, de hát az ellenfél nem bírta a szégyent, és úgy gondolta, hogyha leszerelik, akkor le kell mennie. Hát sajnos az így döntött az ellenfél, de nem baj, ettől mi megmutatjuk neki, hogy nem tud megakadályozni a győzelembe. Attól mi még nem fogunk gólt kapni, mert Lukaku lement, és attól mi még tudunk gólt lőni, mert ott van Sané. Meg is mutatjuk nekik, hogy ott a gól. Sanéval is lehet gólokat lőni. Ennyi. Sané meglövi a Mester 3-asát. És ő lesz a meccsembere, de nem baj. Lukaku is nagyon jó volt, de hát úgy akarták, hogy cseréljék le. Na nem baj. Most így ez nem nagy baj, hogy le kellett cserélni. Így legalább Sané is. Sané belesegített pár gólt. 4-et lőtt ő, 2-t meg Lukaku, azt hiszem. Hát nézzük. Nem, 1-et lőtt Horta, ugye? Az igen, a szép gól volt Hortától. És Lukaku egy nagy gólt lőtt. Sané lesz a meccsembere. És Sané! És a kapus addigra vissza se ért, tehát nem baj. Hát sajnos Sané lett a meccsembere, ez is nagyon jó. Csak sajnos Lukakunak le kellett mennie. Na mindegy, kaptunk párat, szóval megnézzük, hogy Lukaku jobban lette, hát nem. Szóval fel kell itt hozni hivatalosan is Gallagher, és 170-et elpazaroljak-e. Nagyon jó kártya, az tény. Nem fogok elpazarolni, tehát nem fogunk elpazarolni. Majd addigra nézek videókat, addigra meg fog gyógyulni, higgyétek el Lukaku is, és akkor már vissza is hozom. Tehát ugye itt volt plusz 30, de ezzel most nem akarom húzni az időt, szóval megnézzük, hogy van-e még időm. Hát nem biztos, de elkezdjük a meccset. Szóval elkezdjük, és majd akkor megpróbálom, hogy megcsináljuk. Megpróbálom, hogy gyorsan menjen le, majd kivágom belőle, ami nem volt fontos, ha nem tud jönni. Tehát megpróbáljuk, jó? Tehát ez most mindegy, kivágom belőle, ami nem volt fontos, bepréselem, akkor is 2 meccset le kell játszanunk. Aj, de hosszú volt, talán ezt ki is lehetne vágni, jó mondjuk. Ha gól az én lövéseimet kellene csak beletenni, és akkor így, de hát ennek értelme nem lenne. Tehát remélem meg lesz a videó, és ott van ugye Hagl, aki szerintem lesen volt, persze, hogy lesen volt, ha nem lett volna lesen, bele is értem volna a fejem a falba. Hagl próbálja megszerezni, Hendrie viszont most megszerzi, és ezzel óriási lehet a veszély, mert Sané kiugrik, és Sané jól lő gól. Megszerzi a vezetést a dribbling shotszernek Sané. Ez most jó észrevétel volt, de sem is húzom az időt, hiszen már 9 perce megy a videó, tehát ezzel már nem is húzom az időt. Fú, Kefe belövi. Ajaj, Kennedy. És jó. Gallagher pedig indítja Sanét. Onnan 16-oson kívülről is be tudja lőni. Hihetetlen. Próbálok most nem sok gólt lőni, mert akkor nem kell olyan sokat várakozni, és talán belepréselem ezt az egészet. Óriási lövés! Sané, mondjuk nem a
nagy lövésekről Lukaku volt jó. De most ő is meg tudott próbálkozni. Ha van előtte terület, akkor lője. Ezt tanította Lukaku. De sajnos nem jön össze. Ő nem Lukaku. Lukaku pótolhatatlan. Most hát egy Ibrahimovic-sal lehet, de Lukaku pótolhatatlan. Nem fognak olyan jól lőni. A dribbling shotszeren belül pótolhatatlan Lukaku, tehát itt viszont Sané se a legpótolhatóbb. Gallagher közben ugye ezt egy Sané lövi, ez bemegy, Lukaku lövi, ez bemegy. Tehát ugye ők nagyon jó emberek. Okefe, Sané. Valószínűleg Sané, passz, Gallagher gól. Így van, Sané, passz, Gallagher gól, ez így jó volt. És így van, járjon a labda, fújja le a Spori. Én meg már indítom is. Új! Hát ez alig múlt. Ezt vissza kell nézni most. Jaj, nem kell visszanézni, mert akkor csak megy az idő, és ha nem fér bele, akkor az nem lesz jó. Oké, halftime. Gyorsan ugrunk. Nem. Bocs, nem, bocsi srácok. Mindig beadja a hülye reklámokat. Sané. Szép csel. Sané. Nagy csel. Ez szép volt. Szép, 2 cselt nyomott a Sané, aztán kész, vége. Fogkefe. Gelenge. Cselecser. Rossi. Már megint lesz. Közben egy picit elhallgattam, ezt észrevehettétek, és amúgy majd fogok elkezdeni egy honfoglaló sorozatot, más videósoknál is láttam, hogy most ez nagyon jó, hogy honfoglalózunk. Nekem is megvan, elkezdtem vele játszani, imádom, és lesz honfoglaló sorozat. Szóval, na mindegy, mehet tovább amúgy a meccs, egy meccset, aztán én elkezdek itt videókat nézni, hogy ugye tudjak venni talán új játékosokat majd, meg hogy tudjam azért gyógyítani a Lukakut, vagy tehát nem tudom, lehet, hogy nem fogom meggyógyítani, hanem várok annyit, még felépül, és akkor ő frissen kezdi majd a pályafutását. Most ez meg nem pályafutást kezd, ugye, hanem frissen kezdi a következő meccsét. Hát remélem következő meccsen itt lesz, kár, hogy felrúgták Lukakut. Én nem akartam felrúgni, már mondjuk egy pirosat talán megérdemelhettek volna. De hát az már a Spori 0, közben itt 0. Talán